Már szóval Siessünk is. jelenleg tömegezek. A Dávidka is tömegezik, a Krisztián meg diétázik. Ja, most tavasszal verseny lesz. X gon' give it to you. Wait for you to get it on your own. X gon' deliver to you. Knock, knock, open up the door, it's real. With the non-stop pop and stainless steel. Go hard getting busy with it. But I got such a good heart that I make a mother wonder if you did it. Damn right, and I do it again. Cause I am light, so I got to win. Break bread with the enemy. No matter how many cats I break bread with, I'll break who you sending me. You motherfucker never wanted nothing but your life saved. That's on a life day, I'm getting down. Mi történt ma? Volt gumis googolás, lila szalagról zöld szalagra váltottam. Ugye a dinamikus napnak a lényege az, hogy 3 hetes hullámokban dolgozok, 50-60 és 65 vagy 70 százalék a root súlya, és erre pedig rájön még ugye az úgynevezett accommodating resistance, amit én magyarul nem tudom, hogy mi rá a szakzsargon, úgyhogy ha valaki tudja, akkor szóljon. Ami nagyjából 20-25 vagy 30 százalék szalagokból egyelőre, mert én nekem láncom még nincs. 9x3 vagy 10x3, nem tudom már pontosan, talán 10x3 sorozatot googoltam 110-zel, ami ugye nem a versenygugolásomnak az 50%-a, mert ugye a Westside-osok, ugye volt is egy ilyen kérdés, hogy mi a különbség a Westside és a konjugált között, illetve hogy az én adaptációm hogy néz ki tulajdonképpen. Nálam annyi a különbség, hogy még a Westside-osok a versenygyakorlataikból vonják le az 50%-ot, én a variációból, tehát googolok mondjuk zsámolyra széles terpezben, safety bárral, googolok zsámolyra szűk terpezben, safety bárral, egyenes rúddal, szűken, szélesen, és a többi, és a többi. Tehát egy jó pár gyakorlatvariációt csinálok azért dinamikus napokon is, hullámokban, és én ezeknek a becsült maximum értékeiből vonom le az 50%-okat, ami egyébként helyel közel jól sikerült, tehát nyilván nem mértem le az egyismétléses maxokat ezekben a gyakorlatokban, mert teljesen fölösleges. Kemény volt egyébként, de ahogy közeledett az utolsó sorozat, úgy lett egyre könnyebb maga a gyakorlat. Aztán történt itt még egy kis felhúzás is, ugye a gugi után. A felhúzás, ez deficit konvencionális volt, ez maradt a variáció mára. Nem nagy deficitből húztam, tehát egy kb. 7-8 centis gumiszőnyegre álltam fel, viszont egy tárcsát még a tárcsák alá tettem, így egy picit csökkentettem a mélységen. Ezt azért egyébként, mert hogyha túl nagy deficitből dolgozok, tehát eddig én rengeteg deficitet húztam, mert rohadtul nehéz volt az alja, még nagyon könnyű volt a teteje a húzásomnak, és úgy gondoltam, hogy sok jó nagy deficit, meg ugye nekem is ezt mondták, hogy az már milyen jó lesz. Nem, az már egy teljesen másik gyakorlat. És így egy picit levettem a deficitből, és sokkal jobban érzem azt, hogy mennyivel többet kell dolgozni a lábamnak. 10x2-t húztam, ha jól tudom. Így ez egy 130-as húzás volt, dupla zöld gumiszalaggal, és a gumiszalagokat még azon kívül, hogy 2 volt belőle, duplán fogtam rá, tehát 2 réteg zöld gumiszalag húzott vissza egy oldalt. A pihenőidők dinamikus napon nálam úgy néznek ki, hogy kb. Fél perc, maximum 1 percet pihenek, és tolom egyből. Egy olyan 6 perc alatt végeztem a guggolással, 6 perc alatt a húzással, aztán volt haskerék, egy ilyen maszek haskereket csináltam 2 kis 15-ös tárcsából és egy rootból, aztán azzal traktáltam a dagadt testemet. Én csináltam jó reggelt, amiről rengetegen mondják, hogy nagyon-nagyon haszontalan gyakorlat, én nem így gondolom, szerintem egy kibaszott jó dolog, hogyha csinálja az ember, már ha csak megnézed, tehát megnézel egy jó reggel gyakorlatot, megnézel egy guggolást, meg egy felhúzást, én szerintem van bennük közös pont.
megvan a jó reggelben is ugyanaz az a mozgás, mint akár a googolásban, akár a felhúzásban. Úgyhogy szerintem nagyon jó. Én minden héten csinálom legalább egy edzésem, valamilyen variációt természetesen. Aztán csináltam még ezen kívül bolgár guggolást. Ez volt szerintem életem első alkalma, hogy ilyen unilaterális, vagy nem tudom, hogy mondjam, tehát ilyen egy lábas dolgot csináltam, ahol ugye külön szedtem, és nem két lábon dolgoztam, hanem egyszerre csak az egyiket próbáltam használni. És nagyjából ennyi volt az edzés, hogyha van bármi kérdésetek, hogy miért csinálok, vagy valami gyakorlatról szeretnétek többet megtudni, akkor kérdezzetek. Sziasztok!